adventi rendezvényén. Az adventi vásár november 30-ától, mától december 23-ig különleges gyermek- és felnőtt programokkal, sok-sok koncerttel, gázelőadással és zenés műsorral várja Így fölveszem a közönséget. Légy szíves, azt videózza, mit kell. Természetesen ma is. Vasárnaponként várjuk Önöket egy kellemes lángos csillag túrára és az azt követő adventi gyertyagyújtásra. Csütörtökönként ezen kívül tűzszínház előadásokkal is várjuk Önöket esténként. Hétvégenként az adventi rajzpályázatra érkezett rajzokból fényfestés díszíti az önkormányzat homlokzatát. Kérem, tekintsék meg a kerületi óvodások és iskolások szépséges rajzait, melyek nem csak a fényfestésen, hanem az önkormányzat épületében is megtekinthetők a Folyosó galérián. Ebben az évben is várja a gyermekeket az ingyenes körhinta, valamint a betlehemi ház mellett kialakított játszócsarok, és egy csodálatos karácsonyi selfie ház a Szentendrei Karácsonyi Múzeum kiállításával. A hegyvidéki adventi vásár idén is széles sportéka kínálatot nyújt, valamint sok-sok finomság várja Önöket. Most kérem, fogadják szeretettel a Veronaki Zenekar Betlehemi Kicsi Bárány című műsorát. Varga Katalin, aki a Gőgös Gunnar Gedeon és Mosomasa Mosodája című könyveket írta, József Attila díjas költőnő, 1999-ben megjelent, és egy tűzeset miatt csak kevés példányszámban fennmaradt kötetéből származó versek megzenésítésével érkezik a Fonogram díjas Veronaki Zenekar a hegyvidékre. A koncerten közreműködik a Tamási Áron Általános Iskola gyermekkórusa. Karnagy Johanszki Dávid. Húzta, mit kell? Liza! Veled mentek. Utánad mentek. Színpad! Jó. Légy szíves! Hát nagyon nagy megtiszteltetés, hogy mi nyithatjuk meg ezt a számunkra nagyon kedves adventi vásárt, mert itt minden olyan szép. Nekem a karácsonyfa megoldás is nagyon emberi, és nagyon tetszik, hogy ilyen nagy botokból van összerakva. A körhinta is szép és nem hangos, finom ételeket lehet és italokat venni, és az emberek közelsége a lényeg. Úgyhogy most itt vagyunk együtt, egymáshoz közel, eljött hát a Veronaki Zenekar, és azért, hogy ne fázzunk, ezért táncoljunk egy kicsit, nem is akármire, hanem a Varázstűz című dalra. Így igazán fel fogunk melegedni. Figyelem! Ez az, látom már a táncosomat ott a második sorban. Varázstüzet raktam nektek, ég a tűz a gyerekeknek, ropott patok, piros, sárga, ez az, forró lángja még a nyárba, tűzrokadt a menyecske, táncol röpül az égben, a csillagot meglátják, csillognak és kiáltják, figyelsz vagy, gyere táncolj velünk, Annas hajnali, gyere táncolj velünk, Annas hajnali, reggel a nap, fel kell látni, ez az, nagyon jó, jöjjön és hívja táncba, a nap kezét kinyújtja, a menyecske megfogja, áú!
sárkány, lovagolnék én a hátán, mire a nap lenyugszik, a sárkány is megnyugszik. Teli holdban néz a lányka, beugrik a csillagbába, holdudvarban mulatság, a zenészek ráhúzzák. Ég a tűz az udvarban, 3 róka is ott van, rikoltoznak, ugrálnak, tűz körül láncolnak. Tűzbe kapnak megyecske, belforog a minden csillag csodája, hogy repül a szoknyája. Véget ér a mulatság, ott hagyják a kislánykát. Feljön a nap, megint látja. Ott ül a lány napsugárban, haza kéne most már menned. Megégetem én a lelket, oda küld egy oroszlánt, felkapja a kislányt, de gyertek ugrálni, tűzből pattan megyecskén, viszi haza sönnyén, hazaér a lányka, megégett a szoknyája, varázstüzet eloltom, varázsvízzel ucsolom, visszanéssel elalszik, mulasson ön hajnali. Ó, hajnali, hajnali, ó, hajnali. De gyerünk, mulassuk hajnali, doborjunk a lábunkon egy nagyot, ez az. Tapsal is lehet segíteni a zenepart, ez az. Itt van velünk, fúvós hangszerekkel játszik, Szokolai Dongó Balázs! Gitáron is majd húzzuk ki, játszik Szula Miki! Fekete gitáron, Gotár Misi! Basszusgitáron a rejtőzködő Herr Attila! És a fővarázsló, aki a hangokat megkeverte, Mogyoró Kornél! Én pedig Veronaki vagyok, aki tűzből vagyok, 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 tűzből vagyok. De most már melegünk van, mert megraktuk a varázstüzet, és fel is szállhatunk egy csacsira. Mit szóltok hozzá? Na jó, azért ne a csacsira, mert elég sokan vagyunk, nem férnénk fel egy csacsira, úgyhogy felszállunk a csacsi által húzott kocsira. Tud-e valaki csettinteni? Na akkor gyertek, csettintessünk egy kicsit úgy, ahogy ez a csacsi megy. Figyelj! Jöhetnek a csettintések. Sieltä kitsi chachi, belefutta
Gyallog, megyünk Budára, oda érünk Szerdára, ott a hegyek magasak, a hegyek havasak, hát a szánkocsinak elhoztuk el most meg. Sí, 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 úgy esik ez a sí, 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 úgy esik ez a sí, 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 úgy esik ez a sí. Szeretném én a kifli csücsköt kérni. Na hát én már láttam, hogy valakik ugrálni tudnak, de hogy mindenki tud-e ugrálni, az bizony nem derült ki. Sőt, hogy mindenki sokat tud-e ugrálni, na ezt szeretnénk most megnézni. A hegyvidéki, dehogy nem, figyelj, most meg fogjuk rendezni a hegyvidéki advent egyetlen egy rekord kísérletét, többről nem tudok. De tudtok ugrálni? Hogy egy egész dalon keresztül, az elejétől a végéig ugrálni fogunk. Megcsináljuk a rekordkísérletet? Ugrálni fogunk? Az egész dal... Jó, a mikrofon állványra vigyázzatok. Ugrálok. Mehet? Na. De egy pillanatra sem van szabad abba hagyni, jó? Ez az! Most még könnyű, mi? Ugráljunk, mint a verebek, rajta gyerekek. Ugráljunk, mint a verebek, rajta gyerekek. Ugrék a Péter, ugrék a Pál, ugrék a Juli, ugrék már, ugrék a Tamás, ugrék a Benedek, hopp, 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 rajta gyerekek! Ugráljunk, mint a verebek, rajta gyerekek. Ugráljunk, mint a verebek, rajta, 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 rajta gyerekek. Szulavikire ugráltunk, tapsoljuk meg! Szokorai Dongó Balázsra ugráltunk, tapsoljuk meg! Bozár Misire ugráltunk! Gyerünk! Ugrék a Virág, ugrék a Pál, ugrék a Jakab, ugrék a Tamás, ugrék a Benedek, hopp, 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 rajta gyerekek! Ugráljunk, mint a verebek, rajta verebek! Ugráljunk, mint a gyerekek, rajta, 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 rajta,
Egyeseket ugráltunk. Ők voltak a verebek, de láttam itt elszállni. Oda szállt a karácsonyfára, a hegyvidéki advent karácsonyfájára, és na találjátok ki, hogy melyik madár. Kornél, segítesz kitalálni, melyik madár lehetett az? Igen, és valóban a fakopáncs volt, nagyon jó. És ismertem egy lányt, aki néha alig tudott aludni egy fakopáncs kopogásától. Őt úgy hívták, hogy Vári Róza. Vári Rózának van egy barátja, a Simi-Sumi a róka, akit néha el kell kergetni, mert a Vári Rózának a finom gyümölcseit, köszönöm, almáit és körtéit bizony képzeljétek el, hogy el akarja lopni, úgyhogy most tapssal fogjuk őt elkergetni. Na jó? gyertek, figyelj, mutatom. Róka Ki tud üzlet egyen tapsal. tapsolni? Figyelj, 1, 2, 3. Na ez már nem rossz. Még egyszer. 1, 2, 3. Na jó, de ki tud 2? Figyelj, mutatom, most nem számolok viccelek, mert rókás dal, úgyhogy ravasz vagyok. Haha, úgyse tudjátok. Na most próbáljuk meg a dobbal, hát ha rájöttök. Veronika, segítesz? Igen. Figyeljétek a Veronikát, vele együtt kell tapsolni. Elcsípjük a tapsot, figyelj. Hopp, hopp. Hopp, hopp, ez az. Hopp, hopp. Hopp, hopp. Kiáltatom mellett Vári Róza sárga, kiáltottam ott túl Simi-Sumi verme. Mi volt Simi-Sumi?
Hát ez az. Hát most szeretnék nektek egy régi barátomat bemutatni, mert őt is elhívtam, bár most kicsit úgy érzem, hogy ő most nyugodt. Mutatkozz be, kérlek. Én vagyok a széláros. A portékám féláros. Amit hoztam, eladom. Hordozható palackokban minden szél megkapható. Gyerekeknek van lepkeszél, tenyerébe belefér. Nagyoknak pajkos szem, tündérfinak, jéglovagnak röptethető felkete. Puha ujjal simogat, forró napra bűvös éthoz, bűvöl könnyű álmokat. Őszi szél a zeker, kekedve mindig zehernye, nincsen jó, csak rossz napja, szívhetszik, toxik, korrászik, amihez gyógyér marta, mint a húgat törrelő, tárca, ördög megyéksző, hóva dúló forgattak, farkasan módon tolása, befújat, mutattak. Kinek mi kell, viheti, garasért megveheti. Válasszatok, gyerekek, szilveszteri mulatsághoz szelet tőlem vegyetek. Na hát akkor még játszunk egy jót. Mit szóltok hozzá? Játszunk egy víz, tűz, méz. Ki ismeri azt a játékot? A Verónak is víz, tűz, méz. Jaj, de jó, akkor ti fogjátok tudni, hogy mit kell csinálni. A víznél hullámoztatni kell a kezünket. Nagyon jó. A tűznél dobogni a lábunkkal. A méznél meg úgy csinálunk, mintha lenyalnánk a kezünkről a mézet. Így, nyom. Jó, de ezt a szülők is szokták játszani Verónaki koncerten. Szóval, víz. Ez az. Tűz. Méz. Tűz. Méz. Méz. Tűz. Méz. Víz. Tűz. Méz. Tűz. Méz. Tűz. Nem lehet itt. Na jó, akkor mondjuk egy dalban fogom elénekelni, és fel kell ismerni, hogy melyik szót éneklem, és azt a mozdulatot csinálni. Megcsináljuk? Nagyon figyeltek? Akkor kezdjük úgy, hogy egyszerre a 3-at kell csinálni. Tűz, víz, méz, tűz.
Na most akkor egy másik barátomat szeretném bemutatni. Egy fekete sipkás barátomat, Nem akinek is fekete, hanem barna. jaj, moha nőtt a fülébe. De azért jó hallokám, nem Moha fekete, nőtt a barna. fülébe. Na, mit néztek így? Hm? Nézünk Néztek? téged. Te vagy a mohafülű. Én vagyok Manó. a mohafülű. És ezért így nézni kell? Igen, nézzünk téged. Addig fel. néztek, megharagszom. Megharagszom, elvarázsollak. Jaj. Na figyelj, tudok varázsolni, megmutatom. Igen? Mindenki tegyen csak fel a kezét, figyelj, mutatom a Igen. varázslatot. Azt mondom, hogy 1, 2, 3, pik, és így maradsz. Jaj. Így és Jaj, örökre, nem fává tudom letenni. változol, Mi van? örökké. Az önkormányzat, a polgármesteri Így annyi fa, hivatal így előtt csupa, beton előtt, itt egy erdő. csomó kis Ez fa. mondjuk is jó erdő, Tedd csak fel a nem mi kezed, legyünk nem azok. úszott meg, úgy. Te is tedd csak fel a kezed, úgy. Föl se bírod emelni a kezedben, letörtek az ágaid. De csak csupa kis fát látok. Hol vannak a nagy fák? A nagy fákat is akarom látni. Így, úgy, egy jó kis erdőt csinálunk ide. És az a játékom lényege, hogy így maradunk örökre, jó? Nem jó, ne nyújtogasd a nyelven, mert befagyasztom. Akkor maradjunk így örökre, jó? Tedd fel a kezed, így. Ne? Játszunk inkább egy szabadulósat? Van kedvetek kiszabadulni? Na figyelj, mondom a játékot. Kitaláljátok az állathangot, amit én tudok utánozni, mert én egy zseniális állathang utánzó vagyok. Majd csak figyeljetek. És ti kitaláljátok, azt elénekeljük és eltáncoljuk. És ha ezt megcsináljuk 6-szor, akkor megszűnik a varázs és mindenki hazamehet. Jó? Jó? Nem jó. Akkor maradjunk így. Jó? Igen? Na, ugye, hogy nem. Akkor mondjátok hangosan, hogy jó! Na, akkor én mutatom az első hangot, figyelj, találd ki. Figyelj. Béka, ugye milyen könnyű, de hát mondom, hogy nagyon jó utánzó. Figyelj, azt kell énekelni, hogy... Mit látott a béka? Mit látott a béka? És béka tánc. Béka, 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 béka. Ennyi a szabály, amíg nem sör, addig mindenki fa. Mehet a következő? Figyelj, mutatom a következő hangot. Drum. Jó? Most már tudjátok, mit kell énekelni? Azt, hogy... Mit látott a medve? Mit látott a medve? Medve tánc. Kezek fel még. Nincs vége. Kezek fel, ne csaj. Akkor vége lesz örökre. Figyelj, következő állat. Nagyon könnyű. Mit énekelünk? Azt, hogy... Mit látott a bagoly? Mit látott a bagoly? Bagoly tánc. Bagoly, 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 mit látott a bagoly? Bagoly, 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 mit látott a bagoly? Nem adom fel. Figyelj, ezek voltak a könnyű kérdések. Most már nehéz jön, nehéz. Na erre ráismersz? Picike állat, annyit elárulok, picik. Ekkora állat. Nem a hörcsök. Nem a kaméleon. Szőrös. Ki mondta? Ki mondta? A mókus. Igen, a mókus. A mókus, hát persze. Akkor tette a diót meg ilyenek. De akkor énekeljük legalább hangosan. Figyelj. Mit látott a mókus? Mit látott a mókus? Mókus tánc. Figyelj, most jön a becsapós kérdés. Ezt mindig elrontja mindenki, figyelj. Nem házi állat. Előre szólok, nehogy házi állatot mondj. Bármilyen hangot is hallasz. Házi állat. Nevét a szádra neved. Figyelj. Hát mondom, hogy nem a házi állat, a kutya házi állat. Nem, de rokona a kutyának. A róka. Hát persze, az egy kutyaféle. Énekeljük hangosan, ügyesen. Hogy? Mit látott a róka? Mit látott a róka? Róka tánc. Róka, róka, mit látott a róka? Róka, róka, mit látott a róka? Figyelj, jön az utolsó kérdés, az erdő legveszélyesebb állata. Most szaladni fogsz meg bújni, figyelj. Mutatom a hangot.
Abból jöhet az, hogy Mit látott a farkas? Mit látott a farkas? Farkas a farkas, mit látott a farkas? Farkas a farkas, mit látott a farkas? Bika, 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 Ó, nagyon jó voltatok. Bravo, bravo, mind a 6 meg volt. Mehetnek tovább is, te hívén. Annyira tovább megyünk, de annyira, hogy akkor most szeretném felkonferálni Zobágyki Dávid által vezetett Tamási Áron iskolának, általános iskolának a kórusát. Nagy tapsot nekik! Most hosszan kell tapsolnunk, mert fel kell jutniuk a színpadra. Amíg Veronika lemegy, és várjátok meg, amíg lemegy Veronika, hogy legyen hely. Tudjátok, nagyon vigyáztok a kábelre ügyesen és egymásra. Amíg feljönnek a gyerekek, én addig elmondom, hogy annyira fantasztikusak, és nagyon sokat próbáltak nélkülünk. Én 2 próbán voltam, a srácok pedig 1 próbán, a végén egy nagy próba volt, és én el vagyok ájulva a srácoktól, és Dávidtól, fantasztikus, amit ők tudnak. Úgyhogy nagyon várjuk, mert nagyon vártuk ezt a percet itt egész nap, meg már az egész héten, hogy ez megtörténjen. Készítsétek be a telefonokat is. Lehet felvételt készíteni mindenképpen a gyerekekről, nem maradjatok le róla. De azért úgy nézzétek a monitort, hogy igaziból is nézzétek a gyerekeket, mert a szemnél nincs jobb rögzítő kamera. Jó? Nagyon vigyázzatok, srácok, a kábelre, úgy ügyesen. És az első dal, amit el fogunk énekelni, együtt, Veronika, a Vid Vid Tek Tek címet viseli, hogy bemelegítsünk egy kicsit, bemelegítjük a hangunkat, és a bokorbúvók, mi csak úgy tudjuk, hogy Vid Vid Tek Tek, és a srácok is. És hát, és kicsit szűkös a hely, úgyhogy a csapat egyik fele a színpad előtt van, a másik fele itt a színpadon. Nagyon figyelünk, a technikus barátok figyel, hogy nehogy elkezdjünk sípolni. Aranyos volt, mert pár pici 3 éves is megpróbált felsurranni a színpadra. 11 000 de nem hagytam. Még egy picit megoldjuk ezt a pici gerjedést, hogy igazán jól szóljunk. Köszönjük a türelmet. Ez nagyon izgi lesz, ugye? Igen, 11 000 hertz. Így, ez az. Srácok, készen vagytok? Nem, nem, de akik benne vannak a buliban, azok kész vannak? Kész vagytok? Akkor mehet? Figyelj! Rozsafarkú vidítek,
Micsoda lendületben vannak a srácok. És a gyerekek. És akkor most elmesélünk nektek egy történetet a gyerekekkel együtt, ami egy igen különleges kőalmáról szól. Figyelem, figyelem, szinte Gyűrűk ura történetet fogtok hallani. Ki? Volt egyszer egy kőalma, kőhúsába kőmagja, kőmorzsoló megfogta, tengervízbe bedobta. Ott az alma szétesett, 5 kőmagja kiesett, dagadt, iszott, egyre dagadt, piroslott a tenger alatt. Egyszerre csak kitüremlett, ahogy kihűlt 5 szigetlet. Egyszerre csak kitüremlett, ahogy kihűlt 5 szigetlet. Ott lakom az egyiken, kőmagból lett szigeten, arra jössz kerülve, kőkertemben csücsülj le. Ott lakom az egyiken, kőmagból lett szigeten, arra jössz kerülve, kőkertemben csücsülj le. Láthatsz újabb almafát, kőalmafát, kőalmát, ha akarod, megrázod, ehhez almafajtások. És ha elkezdtük, akkor már nem fogjuk abba hagyni. Hogyha advent, akkor gondoltuk, hogy elhozzuk az egyik legkarácsonyibb Veronaki dalt is, amiben a gyerekek, mint az életben is angyalok lesznek most, jó? Úgyhogy ti vagytok az angyalkórus, felállt az angyalkórus, és elmeséljük nektek a kis Jézuska történetét. Csillag fut az éjszakára, mi a pásztoroknak álma. Alszik a nyáj összebújva, gyapjas melegükbe bújva. Kicsi bárány szeme tágul, kerek szemmel égre bámul. Csillag alatt fehér szárnyak, nem galambok, angyal szárnyak. Surrannak az angyal szárnyak, barlangunkhoz le is szállnak. Égi kürcó zene zendül, miriárnyi csengő csendül. Csícsem,
szóra, semmi szóra, ember szóra, angyal szóra. Beléd megáll a jászolnál, itt vagyok, kis Jézuskám. Láthatod, még kicsi vagyok, göndörgyapját nem adható. De ügyesen szögdelgetek, szögdelhetek, csak is neked. S míg a pásztorok felkelnek, Kisded úrhoz besietnek, az angyalok körbeállnak, fuvolágon fuvoláznak. A gyerekek, az angyalok. És hát akármilyen jó együtt lenni, de búcsúzni azért kell. És egy nagyon-nagyon kedvenc téli, nagy Verona kis slágert választottunk búcsúzóul. Lehet, hogy már sejti valaki, hogy melyik az. Hát ez nem más, mint a rémboci csalogató, amit nagyon ritkán tudunk karácsony tájékán előszedni, pedig nagyon sokan szeretitek. Hát akkor mit szóltok, hogyha a Tamási Áron általános iskola kórusával, a Veronaki zenekarral együtt előadjuk nektek az egyik kedvenc dalunkat. Kérünk szépen egy kis bíztató tapsot! És ez olyan ez a dal, amiben ti is, nézők is be fogtok tudni szerintem kapcsolódni egy idő után. Itt kopog, ott kopog. Ez a bocskor jól kopog. Itt dobog, ott dobog. A rémpata így dobog. Rém, moci, nézd csak. Bengbonog, zengbonog, ez a hírcsap. Délzene, vígzene, csuda zengő. Nyírfa a bocskorom, bele táncol. Jöjj ide, rémboci, ide táncolj. Itt van az ünnepünk, kicsi társam. Ragd a patáidat, boci bátran. Moci, nézd csak, bengbonog, zengbonog, ez a hírcsap. Pengeti, zengeti, üti szellő, délzene, vígzene, csuda zengő. Nyírfa a bocskorom, vele táncol, jöjj ide, rémboci, ide táncolj. Itt van az ünnepünk, kicsi társam, ragd a patáidat, boci bátran. Hey yo, dore dona. Hey yo, dore dona. Hey yo, dore dona. Hey yo, dore dona. Hey yo, dore dona.
hátra, hajoljatok, menjünk. Ez a... Dávidnak is hatalmas tapsot. De a gyerekeknek még nagyobb van. És Szokolai Dongó Balázs játszott fúvós hangszereken. Szula Miklós gitáron. Gotár Misi gitáron. Herr Attila basszusgitáron. Mogyoró Kornél ütőhangszereken. Én pedig Veronaki vagyok, aki még benevezlek titeket egy zsűrinek, mit szóltok hozzá. Akik lent vannak, azok most egy táncversenyt fognak rendezni, és mi leszünk a zsűri. Jó? Mindenki fogja meg a párjának a kezét gyorsan, 1, 2, 3, felnőttek, gyerekek egyaránt. Hát szerintem a mikrofon állványt a szarét tehetjük. Ez az, nagyon jó, ide a színpadhoz. És megvan a keze, a párodnak apát kéne fölkérni egyébként, mert itt inkább gyerekek táncolnak, felnőttekkel című tánc van. Igen, nagyon jó. Ez az, megvan a párod? Ti is kicsit azért mozoghattok, kedves zsűri, jó? Oké? Vagy a tanár urat. Egy hatalmas nagy bulival zárnánk, és nyitnánk egyben az adventet hegyvidéken. Úgyhogy nagy tapsot a szervezőknek, mert gyönyörű minden évben a vásár, és nagyon jó ide kijönni. Köszönjük szépen a meghívást! Na jó, most már csak azt kérdezem, amit szokás ilyenkor, hogy gyors legyen, vagy lassú? Gyors! Legyen inkább lassú. Legyen egy olyan lassú, amiből gyors lesz. Jó! Jó, és akkor bemelegszünk egy picit. Jó, egy Megvan a párod? Belenéztél a mind a két szemébe? Megfogtad a két kezét? Mehet? Oké. Mehet is, mehet. Zsűri, figyelem. 1, 2, 3, start. Csiga! És a gyerekek, köszönjük szépen! Köszönjük szépen! És srácok, ahogy beszéltünk, ne menjetek messzire, mert aki itt most velünk énekel, az kapni fog ajándékot.
Látjátok, megéri énekelni. Micsoda? Megtudtam az eredményt, a Miki nyerte a táncversenyt, mert ülve táncolt a legjobban. Gyertek oda anyámhoz, jó? Gyertek a folyék is. Gyere is itt. Gyertek. Tök jó. Oké, most már lekapcsoltuk.